Nagy szeretettel köszöntök mindenkit itt a Humusz házban, az Ökopolis Alapítvány rendezvényén. Hunyadi Bulcsú vagyok, az Ökopolis Alapítványnak az oktatási programvezetője, és Szilágyi Lászlóval közösen szerveztük meg ezt a mai alkalmat annak érdekében, hogy a Nemzeti Fenntartató Fejlődési Stratégiát egy kicsit jobban bevigyük a köztudatba, egyfajta a hivatalosan folyó társadalmi vita mellett, vagy annak keretében generáljunk róla egy szakmai párbeszédet a meghívott vendégeinkkel és a résztvevőkkel, úgyhogy nagyon örülök, és nagyon köszönöm, hogy eljöttek, és remélem, hogy tetszeni és élvezni fogják a programot, és hasznos beszélgetések alakulnak ki. Az egész beszélgetést videóra és hangra is rögzítjük, amiket később is meg lehet majd nézni, fölteszünk az internetre, illetve aztán ezt mi fel is dolgozzuk, és össze is ki is adunk majd egy összefoglalót. Ezt is közzé tesszük majd a honlapunkon. Úgyhogy aki esetleg most nem tud eljönni, az is lehetőséget kap majd arra, hogy elmondhassa a véleményét, illetve önöket is kérem arra, hogyha tudják és módjuk van, akkor ezt terjesszék később is. Röviden elmondom a mai napi programot. Először Bartus Gábor, a Nemzeti Fenntartató Fejlődés Tanácsának titkára fog egy rövid bevezető előadást tartani magáról a stratégiáról, ami ugye hamarosan a parlament elé kerül. Majd három szekció beszélgetés fog következni. Lesz egy környezeti témában egy környezeti szekcióbeszélgetést, az Farkas István fogja vezetni, és itt lesz kint a kertben, balkezemről. A gazdasági szekcióbeszélgetés Sebők Miklós fogja vezetni, ő az itt lesz a kertben, szintén egy sátor alatt, és a humán és társadalmi szekció Elek István vezetésével ebben a teremben. Ebben a teremben kerül sor. Ez kb. 3:30 és 4:30 között fognak lezajlani ezek a szekcióbeszélgetések, majd egy rövid szünet után ismét mindenkit várunk vissza szeretettel ebbe a nagyterembe. És egy panelbeszélgetés keretében a szekcióvezetők beszámolnak arról, hogy mi történt a szekciókban, és akkor természetesen nem csak ők fognak beszélgetni, hanem egy nyílt vita, nyílt beszélgetés is lesz. Majd a végén az egész rendezvénynek a házigazdája és moderátora Szilágyi László összefoglalja nekünk, hogy nagyjából mi jött ki a mai napból. Úgyhogy én még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek. És mielőtt átadom a szót Szilágyi Lászlónak, azelőtt a Humusz ház képviselőjének még odaadom a mikrofont, hogy egy pár, ő is köszöntse önöket szeretettel, és hogy egy pár adminisztratív információt még elmondjon. Én is üdvözlöm a megjelenteket, Rácz Judit vagyok, és a Humusz Szövetség alelnökeként nagyon örülünk, hogy helyt adhatunk ennek a workshopnak, konferenciának, mint fenntartató fejlődéssel, környezettudatos, környezetbarát életmóddal foglalkozó szervezet, nagyon örültünk a felkérésnek, és minden hasonló rendezvényt szívesen befogadunk ide a Humusz házba. Mint házigazdák, hogyha bármi kérdéskérés van, akkor hozzám, illetve a kint a recepción ülő kolléganőmhöz tudnak fordulni. Mosdót pedig itt a hátam mögött a folyosó végén egyenesen találnak, és a szünetben pedig egy kis fair trade ökofrankó büfével várjuk önöket kint az udvarban. Többen kérdezték a kekszek és édességeknek a miben létét. Az egyik, akkor elmondom, egy ilyen almás, fügés, diós napkeks nevezetű sütemény, a másik pedig ilyen szezámmagos, sós sütemény, és mellette fertrét kávé, gyógynövényte, a szűrt víz és hasonlók várják önöket szünetben. Köszönöm szépen, akkor vissza is adom a mikrofont. Köszönöm, én akkor rögtön tovább is adom Szilágyi Lászlónak. Szép jó napot kívánok, szeretettel köszöntök én is mindenkit. Nagyon szépen köszönöm, hogy ilyen szép számmal eljöttek. Ez mindenképpen biztató, hiszen hamarosan elkészül a fenntartható fejlődési stratégia, beterjesztik a parlament elé. Még az a helyzet is előáll, hogy én is előállhat, hogy én is az előterjesztők között leszek, hiszen tagja vagyok a fenntartható fejlődési tanácsnak. Nagyon szépen köszönöm, Juci éppen kiment, de meg akartam köszönni a Humusznak, hogy helyet adott ennek a rendezvénynek. Talán tudják, hogy én is ebből a házból származom, mielőtt arra adtam volna a fejem, hogy politikus legyek, azelőtt itt dolgoztam, és hulladékgazdálkodással, hulladékkal kapcsolatos szemléletformálással foglalkoztam. Magam is részt vettem abban, hogy ez a kiállítás is valamilyen módon összeálljon. Úgyhogy nagyon izgalmas nekem újra itt lenni. Nem tudom, hogy vannak
ezzel, de én magam millió stratégiát láttam már az elmúlt 20 évben. Valahogy stratégia gyártásban jók vagyunk, mi magyarok. Rengeteg ágazati stratégia ment már át csak az én kezem között is, és nyilván én a környezet természetvédelem környékén, fenntarthatóság környékén dolgoztam, de hát láttam én már agrárstratégiát, energiastratégiát, asszálystratégiát, újságíróként ezekről időnként be is számoltam. Ideig elég jók vagyunk, bár abban talán nem voltunk soha, vagy nem léptünk előre, hogy a különböző szakminisztériumok, szakfőosztályain, különböző emeleten készülő stratégiákat valamilyen módon közelítsük egymás felé, és összehangoljuk. Abban meg még rosszabbak voltunk mindig, hogy a különböző politikai kurzusok komolyan is vegyék ezeket a kvázi társadalmi konszenzussal elkészült stratégiákat, és ennek szellemében elkezdjenek építkezni, elkezdjenek végre a cselekvési tervek, hozzárendeljenek intézményrendszert, hozzárendeljenek valamiféle büdzsét, legyen ennek személyi és politikai konzekvenciája, hogy a stratégiák mentén haladnak-e a szakpolitikák, vagy nem. Ebben szerintem elégségesre vizsgázott a politikai osztály az elmúlt 20 évben, és hát az államigazgatás is. Minden esetre 2007-re jutottunk el odáig, jól mondom, Gábor, hogy elkészült az első fenntartható fejlődési stratégia. Lehet, hogy hallunk arról is most egy pár szót, de egyébként temessük el jó mélyre. Nem sokkal jutottunk előre azóta, és nem sikerült ennek szellemében a nagy társadalmi átalakításokat még elkezdeni sem. És hát most vagyunk a küszöbén annak, hogy egy 2.0-as stratégia készüljön, aminek már egy kicsit óvatosabb címe van, a fenntarthatóság felé való átmenet nemzeti koncepció. Ez kicsit realisztikusabb, és nyilván erről lesz is szó, hogy ez miért van így, és szerintem teljesen rendben van, hogy ez a címe. Arra fogom kérni először Bartos Gábort, aki ennek a tanácsnak a titkára, és egyébként itt a Humusznak is régi tanácsadója, hiszen hulladékgazdálkodásnak a közgazdasági aspektusaival elég régen foglalkozik, és környezetgazdaságtan egyéb területeivel is, hogy mutassa be ezt a folyamatot nagyon röviden, tehát hogy jutottunk el ezzel a stratégia szöveggel a máig, mi lesz aztán ennek a sorsa a későbbiekben, és mutassa be a stratégiának a főbb részeit, megállapításait, és aztán azt, hogy mire lesz ez jó. Ezután Jávor Benedeket fogom megkérni arra, hogy egy pár percben kommentálja, amit hallottunk, tehát egyfajta ilyen korreferátumot várnék tőle. Ő a Fenntartható Fejlődési Bizottság, tehát a Parlamenti Bizottság elnöke, az LMP frakció vezetője, és neki is nagyon köszönöm, hogy itt lehet nálunk. És miután ezekkel megvagyunk, akkor fogunk szekciókra hasadni, a Humuszház és a kert különböző pontjaira, és majd meglátjuk, hogy mi sül ki belőle. Én minden esetre felkérem Gábort, hogy tartsa meg egy 20-25 percben az előadását. Olyan nagyon hisztizni nem fogok, hogyha túllépünk az időn, de azért maradjon jócskán időnk a szekcióbeszélgetésekre, az a kérésem. Köszönöm. Köszönöm szépen. Az eredeti program szerint 14:30-ig beszélnék, tehát akkor most már csak megköszönöm a figyelmüket. A veszély reális, mert ugye egyetemi oktatóként ugye én 90 percre vagyok kalibrálva, tehát ha elkezdek beszélni, akkor azt hiszem, hogy másfél órán keresztül lehet beszélni. Köszönöm szépen a meghívást, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves barátaim! Nagyon örülök ennek a lehetőségnek. A legfontosabb információ az e-mail címem, az úgy néz ki, hogy bartus.gabor@nfft.hu. Ezt azért mondom, mert tulajdonképpen zárás előtt vagyunk néhány órával. Az NFFT kezéből hamarosan kikerül ez az anyag, és átkerül a parlamenti képviselők kezébe. Jövő szerdán van az NFFT-nek az az ülése, ahol a Nemzeti Fenntartható Fejlődési Tanács tagjai döntenek arról, hogy tovább engedik-e ezt a szöveget az országgyűlési képviselőknek. És mivel ugye jövő szerdán ülés van,
holnap délben kiküldjük a tanácstagoknak az anyagot, hogy még legyen idejük átolvasni és felelősen dönteni arról, hogy hogyan határoznak, hogy kell ezzel az anyaggal még tovább dolgozni, vagy tovább küldhetjük, vagy végleg feladjuk a küzdelmet. Tehát nagyjából azt hiszem ez a három elvi lehetőségünk van az anyaggal. Tehát még ennek a beszélgetésnek az ajánlásait, megállapításait ma éjjel be tudom gyúrni az anyagba. Ha valaki elment, és még otthon ma este jut eszébe valami, akkor azért mondtam az e-mail címemet, hogyha ma este még küldenek ötleteket, akkor azt, annak még van esélye, hogy mi beszerkesszük. Utána már csak az országgyűlési képviselőkön keresztül van lehetőség az anyagot módosítani. Azt a részt, ami egy ilyen bevezető előadásnak kötelező kelléke lenne, hogy miért van szükség egyáltalán fenntartható fejlődési stratégiára vagy dokumentumra, tehát hogy nemzeti szinten legyen valami konszenzus, hogy mit kezdünk ezzel a kihívással, ezt átugornám. Tehát azt feltételezem, és látva a közönségben ülőket, hogy ezzel nagyjából tisztában vagyunk. Tehát ezt a kötelező lépést már az időtakarékosság miatt is átlépném. Tehát azt feltételezem, hogy tisztában vagyunk azzal, hogy miért is van szükség arra, hogy legyen egy ilyen fajta vezérelv a politikai szinten. A következő lépés az, ami szerintem nagyon fontos, és sokan az utóbbi időben európai szinten, vagy európai tagállami szinten is nagyvonalon átugorják ezt a kérdést, azoknak az akadályoknak, vagy problémáknak a tisztázása, amik útjában állnak annak, hogy hatékony stratégia legyen. Az első ilyen az egy magyar specialitás, amire Laci utalt, hogy ugye számos ilyen ciklusokon átívelő programstratégia született már, aminek semmilyen megtermékenyítő hatása nem volt a gyakorlati döntéshozatalra, és ez egy sajátos magyar politikai kultúrában megfigyelhető probléma, amit nyilvánvalóan az NFFT önmagában egyedül egyetlen egy szövegnek a kidolgozásával nem fog tudni orvosolni. Tehát ez a veszély egyébként ezzel a koncepcióval kapcsolatban is fönnáll, hogy adott esetben a képviselők lelkesen megszavazzák, majd utána bekerül egy szekrénybe vagy egy fiókba, és onnantól kezdve semmilyen hatása nem lesz majd. Órákig tudnám sorolni azokat az anyagokat, dokumentumokat, amelyeknek ez volt a sorsa. Igazából én azt gondolom, hogy egy nagyon fáradtságos, hosszú munkával lehet ezen az állapoton túljutni, tehát nyilván az NFFT-nek is fontos feladata, hogy megpróbálja majd érvényesíteni ennek a stratégiának a megállapításait. A következő akadály, az már nem speciális magyar probléma, igen, hanem ennek az egész fenntarthatósági kérdéskörnek egy olyan jellegzetessége, ami azt mutatja, hogy tulajdonképpen a társadalmak előtt álló problémákat akkor legegyszerűbb megoldani, ha a tudásunk is megvan, tehát a tudományban vagy a szakmai szempontból konszenzus van, hogy mi is a probléma lényege, és az értékek tekintetében is konszenzus van, akkor csupán egy technikai jellegű problémát kell megoldanunk. És a helyzet bonyolódik, ha vagy a tudás tekintetében, vagy pedig az értékek tekintetében nincs egyetértés. És akkor ugye itt keletkezik ez a mátrixelem, ami azt mondja, hogy ha az értékek tekintetében nincs konszenzus, meg nincs egyetértés adott esetben a probléma tudományos értékelésében, akkor előáll az, ugye a szerzők, akiktől loptam ezt a mátrixot, ördöki problémának nevezték el. Tehát a fenntartható fejlődésről való gondolkodásnak, vagy egy stratégiának, vagy más politikai dokumentum előállításának ez a nehézsége, hogy vannak tudományos bizonytalanságok az üggyel kapcsolatban, és van egy jelentős értékbeli széttartás is a társam tagjai között, amit le kell küzdeni az, hogy valami értelmeset tudjunk mondani. Egy további akadály vagy probléma, amit csúnya szóval operacionalizálhatóságnak nevezhetünk, vagyis hogy hogyan lehet lefordítani egy elvi problémát a gyakorlati megvalósítás nyelvére. Tehát hiába látjuk azt, hogy szemben állunk egy holisztikus
szintű, összetett, sokoldalú problémával. A problémákat nem tudjuk egy csapásra megoldani, az mindig gyakorlati lépésekre van szükség az ilyenfajta összetett problémák esetében is. Tehát ahhoz, hogy egy ilyenfajta összetett válságot vagy problémarendszert kezelni tudjunk, ahhoz kell valamilyen gyakorlatias megközelítés, főleg a politikai intézményrendszer számára, akik éves költségvetésben, különböző programokban gondolkodnak. Tehát kell találni valamilyen közvetítő közeget, hogy hogyan lesz egy általános elvi jellegű problémából, problémafelismerésből gyakorlati intézkedés. És a fenntartható fejlődéssel kapcsolatos nemzetközi kudarcok, vagy bizonyos országoknak a kudarcai ezen a téren, hogy ugye látjuk ezt a problémát, de nem tudjuk megoldani, az pontosan ennek a problémának a nem megfelelő kezeléséből van, hogy hogyan is értelmezzük ezt a kérdést a gyakorlati teendők számára. Ugye itt néhány ilyen jellemző értelmezést felvázoltam, és úgy láttuk, hogy valamilyen módon kell találnunk egy új megközelítési módot ennek a probléma halmaznak a kezelésére, és erre való válaszként, és akkor itt most megpróbálom kikapcsolni a vetítést, erre való válaszként kétféle megközelítést választottunk, amelyekről később a társadalmi vita állomásain kiderült, hogy valamennyire gyümölcsöző lehet. Az egyik gyakorlatilag a politikatudománynak, illetve a közgazdaságtudománynak az a felismerése, ugye ez egy jól ismert dolog, hogy a modern demokráciáknak van egy strukturális problémája, a rövid táv és a hosszú távnak a konfliktusa. Tehát, hogy a döntéseinket rövid távon optimalizáljuk, miközben annak súlyos, hosszú távú következményei vannak. Ezért nagyon gyakori jelenség, amit a jövő eladósításának nevezhetünk, és ide sorolhatunk számos problémát, természetesen a természeti erőforrások felélését, de más problémákat is, mint a demográfiai deficit vagy az eladósodás. A másik ilyen csatorna, amit gyümölcsözőnek tartottunk, ez az erőforrás szempontú megközelítés, tehát hogy a jövő generációk jövőbeni jólétének, általán nem csak anyagi értelmű jólétének a szükségleteinek a kielégítését, ugye a Brundtland jelentést is idézzem. Ugye ezt nem látunk a jövőben, nem tudjuk pontosan, hogy a jövő generációk hogy akarják kialakítani a saját életüket, de bármit, bárhogyan is gondolkozzanak ők majd utánunk, mindenképpen a saját jólétüket csak akkor tudják a saját akaratuknak megfelelően rendezni, hogyha a megfelelő erőforrásokkal rendelkeznek. Tehát ez az erőforrások felélésének a tilalmához, az erőforrások gondozásához, ideájához vezet bennünket. Tehát a másik megközelítés, amit alkalmaztunk, hogy kezelhetővé váljon gyakorlati intézkedések számára is a fenntartható fejlődés problémája, a rövid-hosszú táv egyfelől, másfelől pedig az, hogy egy ilyen nemzeti erőforrás rendszerben kezdtünk el gondolkodni, és azt mondtuk, hogy ugye ennek négy dimenzióját érdemes felvázolni, négy dimenzióban érdemes gondolkozni, a természeti erőforrások, az emberi erőforrások, a társadalmi erőforrások és a gazdasági erőforrások. És akkor egy ilyen szemléletben megnéztük, hogy ezek az erőforrások milyen állapotban vannak Magyarországon, milyen fenntarthatatlansági folyamatokat látunk, mi az, ami nem fenntartható ezen erőforrások használatával kapcsolatban. Ezekre háttértanulmányok, háttérkutatások készültek. Korábban maga a Nemzeti Fenntartható Fejlődési Tanács is készített egy ilyen állapotfelmérést, jövőkereső címmel 2010 elején jelent meg. Tehát, hogy végeztünk egy alapos helyzetfelmérést, és akkor a helyzet megismerésére alapozva, ezt a fajta operacionalizálási gondolkodásmódot használva próbáltunk aztán szisztematikusan egy logikai rendszert kiépíteni, aminek csúcsán egy vízió van,
ugye egy fenntartható magyar társadalomnak a víziója, amely alapvetően értékeket fogalmaz meg. Ugye természetesen azt tudjuk, hogy a társadalmak azok plurálisak, tehát az egyéneknek különböző felfogása van arról, hogy mik a jó élet ismérvei. Mi megpróbáltuk azokat az értékeket összegyűjteni, katalógusba rendezni, amiről úgy gondoljuk, hogy a fenntarthatóságot szolgálják, és amelyek több-kevesebb módon a különböző módon gondolkodó emberek értékkészletébe beletartozhatnak. A következő szint a vízió után egy célrendszer, ami a fenntarthatósághoz, a fenntartható társadalom megvalósításának az általános céljait jelöli ki, és ehhez pedig két típusú intézkedés vagy eszközrendszert társítottunk. Egyfelől kapcsoltunk javaslatokat, teendőket a célokhoz, ami ez a nemzeti erőforrás szemléletet követi, tehát hogy mit kell tenni a humán erőforrások területén, mit kell tenni a társadalmi tőke állapotának javítása érdekében, mit kell tenni a természeti erőforrások felélésének megakadályozása érdekében, és így tovább a gazdasági erőforrások, a gazdasági tőke fejlesztése érdekében. Tehát vannak ehhez a nemzeti erőforrás szisztémához kapcsolódó teendők, javaslatok. Másfelől pedig vannak ezeket keresztbe átívelő vagy horizontálisan átívelő intézményrendszerekre tett javaslatok, amelyek elsősorban ezt a rövid táv, hosszú táv problémát próbálják kezelni. És a horizontális intézkedések központjába olyan intézményekre vagy eljárásokra teszünk javaslatot, amelyekről azt gondoljuk, hogy hatékonyan tudják azt szolgálni, hogy amikor aktuális problémát megoldunk, és ugye jellemzően rövid távon optimalizálunk, akkor valamilyen kényszer fennálljon arra, hogy a hosszú távú hatásokat is mérlegelni kelljen. Számos ilyen javaslatot teszünk, és ezeknek az intézményeknek van egy sajátossága is, amiről azt gondolom, hogy az egyik fő üzenete ennek a koncepciónak, ez pedig a szubszidiaritás elvének a komolyan vétele. Ugye ez egy olyan elv, amit nagyon gyakran hangoztatnak európai szinten, szinte minden európai dokumentumban benne van, de a megvalósítása az fényévekre van attól, amit ez az elv jelent. Tehát, hogy mindenkinek megvan a maga dolga ebben. Tehát, hogy és ezt hangsúlyozzuk is, hogy a fenntartható társadalom kialakítása vagy megteremtése nem pusztán a kormányzatnak a dolga, hanem ez mindannyiunknak a felelőssége. Éppen ezért ez a koncepció nem csak a kormányzat számára javasol teendőket, hanem ajánlásokat is megfogalmaz, mégpedig a nem kormányzati szereplők számára, tehát az egyének számára, a különböző közösségek, civil szervezetek, vallási közösségek számára, és a vállalkozók számára is, és ezeket az ajánlásokat próbálja összehangolni. Tehát, hogy egyfajta ilyen kísérletet tettünk arra, hogy szakítsunk azzal a szokásos stratégia alkotással, hogy csak a kormányzatot szólítjuk meg, habár természetesen a kormányzatnak az intézkedései elkerülhetetlenek. Tehát azzal, hogy nem kormányzati szereplőket is megszólítunk, ez nem egy arra tett kísérlet, hogy mintegy felmentsük a kormányzatot a teendők alól, erről szó sincs, tehát a legvaskosabb teendőket természetesen a kormányzat számára szeretnénk előírni. A szubszidiaritáshoz kapcsolódó másik fontos megfontolás pedig az, hogy úgy látjuk, hogy a fenntartható társadalomat elősegítő értékek megerősítése a két klasszikus módon Magyarországon nem várható. Ugye valamilyen politikai változást általában vagy úgy kényszerítenek ki a társadalom tagja, hogy alulról elindul valami mozgás, és akkor petíciók, tömeggyűlések, stb. Facebookos tranzakciók segítségével valamilyen idea megerősödik, és ez olyan többséget szerez a társadalom, hogy a kormányzat nem tud kitérni az intézkedés ellen. Tehát ez a klasszikus alulról kezdődő és fölfele irányuló kezdeményezés. Ugye itt az a probléma, hogy ezt felmérések igazolják,
hogy a magyar társadalom tagjainak az aktuális értékrendje olyan, hogy nagyon kevés súlyt kapnak benne a fenntarthatóságot támogató értékek. Tehát nem várhatjuk azt, hogy mit tudom én, a Kossuth téren egymást váltják azok a tömegtüntetések, amelyek olyan intézkedéseket sürgetnek, amelyek a fenntarthatóság irányába mutatnak. Természetesen az LMP-s képviselők kedvét nem akarom elvenni ilyen fajta politikai akciók megszervezésétől, de hogy a tudomány felől érkező ismeretek, azok ezt sugallják. A másik pedig ugye a fölülről lefele, tehát hogy az ismeretekkel rendelkező, bizonyos értelemben felvilágosult politikai elit átlátja a helyzet súlyosságát, elhatározza a megfelelő intézkedéseket, és még a népszerűtlenséget is vállalva olykor keresztül viszi ezeket az intézkedéseket. Tehát ugye ismerjük a politikai valóságot, azt hiszem ez lesz az utolsó, amit megvalósulni látunk. Tehát egy klasszikus fölülről lefelé jövő irányítással megvalósuló fenntarthatóság felé való átmenetet is, ehhez is viszonylag kicsi megvalósulási esélyt lehet adni. Ezért gondoltunk arra, hogy középen kell keresgélni, úgymond középen, mert hogy a fenntarthatósággal kapcsolatos értékeket leginkább különböző szerveződések, különböző emberi közösségek vallják. Legyen az egy környezetvédelmi mozgalom, vagy szervezet, vagy egy szociális kérdésekkel foglalkozó társulat, vagy egy kutatóműhely, vagy adott esetben egy vallási közösség. Tehát, hogy ezeket a köztes intézményeket próbálnánk meg helyzetbe hozni, ezeknek a köztes intézményeknek nagyobb befolyási lehetőséget adni, hogy ezek a köztes intézmények a megfelelő helyzetben tudják képviselni ezeket az értékeket, és azt is tudják képviselni, hogy ezekből az értékekből az aktuális helyzetben milyen intézkedés, vagy egy tervezett intézkedésnek milyen korlátja adódna. Tehát ezért javasolunk különböző ilyen decentralizált döntési vagy intézkedési folyamatokat. Hát ugye nyilván ez egy mondjuk éppen az aktuális változásokkal nem teljesen egy irányba mutató javaslat, tehát látjuk ennek a ugye, hosszú utat kell megtenni, ugye, és akkor itt kanyarodnék vissza az átmenetre, hogy ugye miért vagyunk nagyon óvatosak a címadásban. Ugye azt mondjuk, hogy a fenntarthatóság felé való átmenetnek egyfajta koncepciójáról van szó. Azért, mert azt látjuk, hogy nagyon nagy a távolság a jelenlegi helyzet, és egyfajta fenntarthatónak ítélhető társadalmi állapot között. Tehát óriási a távolság. És azt nem lehet egy csapásra leküzdeni. Egy vidéki fórumban egy szociológus kollega, azt hiszem a Szegedi Egyetemről azt mondta, hogy nem lehet hiperugrásokat végrehajtani. Tehát ez nem a csillagok háborúja, hogy ugye bekapcsoljuk a hiperfokozatot, és akkor már egy másik világban vagyunk. Tehát nyilván ez egy ilyen lépésről lépésre megtehendő folyamat, ami ugye nagyon hosszú. És ugye ez persze azokat, akik a fenntarthatósággal mélyebben foglalkoznak, rendkívül módon tudja frusztrálni. Tehát az NFFT tagjai között is vannak olyan kollégák, akik jóval dinamikusabb lépésekkel haladnának előre ebben a dologban. Hát ez ezért átmenet. És azt reméljük egyébként, hogyha valóban sikerülne a köztes intézményeket jobban helyzetbe hozni, akkor valóban elindulhatna egy olyan folyamat, tehát hogy különböző kérdések kapcsán gyakrabban jelennének meg olyan álláspontok, amelyek egyébként befolyásolnák az egyéneknek az értékrendjét is. Tehát, hogy ugye ebben az interaktív folyamatban, ha egy kicsit nagyobb szerepet adunk a megfelelő intézményeknek, azok kicsit tudják magukkal húzni az emberek gondolkodásmódját, amely megteremti fokozatosan azt a feltételt, hogy adott esetben az értékek kapcsán is legyen egy olyan konszenzus, amivel már egy kicsit ambiciózusabb konkrét intézkedéseket lehet megvalósítani a fenntarthatósággal kapcsolatban. Ezért is vagyunk nagyon óvatosak az időtávval.
Tehát ugye azért 2024 az időtáv, ugye ez egy innentől kezdve három parlamenti ciklusnyi idő. Hát ugye egyrészt úgy gondoltuk, hogy ne csak kerekévszámok legyenek a stratégiákban, mindenki 2020-ig meg 2030-ig szóló stratégiát alkot, hogy legyen ettől eltérő időtáv is. Másrészt pedig úgy gondoljuk, hogy talán három ciklusnyi idő elegendő ahhoz, hogy már egy olyan új helyzet legyen, amiben egy kicsit radikálisabb, gyökeresebb változásokat, mélyrehatóbb változásokat tartalmazó koncepció vagy keretstratégia tud megszületni. És természetesen arra is számítunk, ha a Matrix másik elemére gondolunk, hogy a tudományos gondolkodás is előre halad, és ma még tisztázatlan kérdésekben is talán jobban fogunk látni. Egy-két cikk. Tehát, hogy mindenképpen szerettük volna megteremteni a rugalmasságot. Ezért például a koncepcióhoz kapcsolódó országgyűlési határozat azt tartalmazza, hogy 4 évente felül kell vizsgálni a koncepciót. Tehát, hogy mindenképpen olyan nyitott építkezésre gondoltunk, hogy nem most megmondunk valamit, és akkor 3 évtizeden keresztül ezt követjük, hanem hogy megteremtjük a lehetőséget arra, hogy ahogy éppen a társadalmi közgondolkodás áll, és ahogy a tudományos eredmények talán egyre inkább meggyőzik a vonakodókat is, mindig rugalmasan hozzá lehet, tehát mindig a falig tudunk elmenni. Ha a fal egy kicsit odébb megy, akkor mi is tudjuk ezt a mozgást követni, és adott esetben egy kicsit ambiciózusabb intézkedéseket kitűzni. Ugye a probléma az, ezt a hasonlatot egy-két helyen már elsütöttem, elnézést, akik hallották. Ugye még én is emlékszem gyerekkoromból, de aztán a gyerekeimnek is meséltem, meg ők is megnézték a Kemény kalap és Krumplior című ifjúsági regényt, illetve tévéfilm sorozatot, ahol talán emlékeznek rá, van egy probléma, hogy Bagamérit el kell távolítani Budapestről, és az a kérdés, hogy hova küldjék. És a probléma az, hogy ha túl közelre küldik, akkor túl gyorsan visszaér, ha meg túl messzire küldik, akkor el se indul. Tehát a fenntartható fejlődéssel kapcsolatos probléma kezelése a politika számára az pontosan ennek a feltérképezése, hogy hova kell elküldeni Bagamérit. Ugye az adott helyzetben ugye Szajorra küldik. Most kérdés az, hogy nekünk ebben a helyzetben Szajor megfelelő távolsága, tehát Szajorra kell-e küldeni, vagy esetleg Kisújszállásra, Karcagra, Debre. Tehát, hogy ennek a feltérképezése, kitapogatása azért nagyon fontos, és egyben nehéz kérdés is, mert hogyha csak közelre akarunk valakit elküldeni, akkor nem fogunk előre haladni, akkor továbbra is azok a fenntarthatatlan folyamatok fognak meghatározóak lenni, amiket most is látunk. Ha viszont túl messze akarunk eljutni, akkor azok, akik előre szaladnak, kutatók, tudósok, politikusok, civil szervezetek tagjai, akiket a többségnek követni kéne a fenntartható átmenetben, akkor ugye nem lesznek láthatóak. Tehát, hogy nem látjuk, hogy merre mentek, ha túlságosan nagy lépéseket tesznek. Tehát ez mindenképpen egy politikai bölcsességet igényel, a jelenlegi társadalmi helyzetnek az érzékeny kitapogatását, és akkor természetesen én nem vagyok benne biztos, hogy a keretstratégia abban a megfogalmazásban, meg azokkal a javaslatokkal, ahogy most kialakult, az ezt pontosan felmérte. Tehát, hogy esetleg nem teszünk-e meg, nem, hogy többet is vállalhatnánk, vagy hogy túl sokat vállalunk, tehát, hogy aki ebben dolgozik, szerintem állandóan ezen kétségek között örlődik, hogy akkor tulajdonképpen mi a helyes stratégia ezzel kapcsolatban. Köszönöm szépen, ha jól látom, a képviselő úr által nekem rendelkezésre bocsátott idő lejárt, és akkor fegyelmezetten itt most befejezném. Azt hiszem a stratégia elkészítésének minden lényeges ilyen dilemmáját sikerült megosztanom, illetve azt is sikerült felvázolnom nagy vonalakban és röviden, hogy milyen fajta logikára épül fel, milyen részekből áll ez a fajta koncepció, és akkor gyümölcsöző beszélgetést, vitát kívánok a hátralévő időre.
Nagyon szépen köszönjük Gábornak. Egyelőre egy dolog látszik biztosnak, hogy Bagamérit el kell küldeni. Tényleg kérdés, hogy mennyire messzire, melegebb éghajlatra, vagy visszakapcsolja ma? Nem. Itt van. Ugye volt itt egy kulcsmondat, több kulcsmondat volt, de most egyet emelnék ki, hogy nagyon nagy a távolság a jelen állapotunk és az elérendő helyzet között, és ebből adódik aztán mindenféle feszültség. Ez általában is igaz egyébként a magyar társadalomra, nem csak a mostani helyzetre, hanem ez régi betegségünk. Nekünk mindig arra felé kacsingattunk, hogy hogyan élnek az osztrákok, és a saját helyzetünket próbáltuk arra a szintre felhozni, és álltunk sorban napokig a Adidas bolt előtt, és vittük a nagymamát a Trabantban a Gorenje hűtőszekrényére, és így tovább. Tehát mindig többre vágytunk, mint amennyi nekünk éppen volt, és ez sajnos nagyon igaz a saját kis társadalmunk és a fenntartható társadalom közötti különbségre is. De nem akarok én itt sokat szövegelni, mert végül is nem azért jöttünk. Megkérném Jávor Bencét, hogy mondjon el egy pár gondolatot ezzel kapcsolatban. Gondolom egy 10-12 perc elegendő lesz, és akkor utána megbeszéljük, hogy mit tudunk mi szekciókban dolgozni. Köszönöm szépen, remélem, hogy nem fogom kihasználni a 10-12 percet, de ebben a te segítségedet is kérem. Annál is inkább, mert itt a mai ülés kezdete előtt mintegy 7 perccel értesültem róla, hogy nekem itt reflektálni kell erre az anyagra, úgyhogy szerencsére nem készítettem hosszú beszédvázlatot és vetítendő diákat és a többit és a többit. Alapvetően én két kérdést szeretnék itt exponálni, vagy a középpontba állítani. Mind a kettő előkerült a Gábor kitűnő bevezetőjében. Az egyik kérdés az az, hogy van-e időnk. A másik pedig az, hogy ami annó még védegyletes időkben, azt hiszem Takács Sánta Andrással volt egy írásunknak a címe, hogy miért nem lehetséges, ha muszáj. Az, hogy van-e időnk, az arra a problémára reflektál, amit a Gábor exponált, amikor a csillagok háborúja hiperűrbe kapcsolásáról értekezett. És természetesen nagyon jó lenne, hogyha tényleg hipertérbe lehetne kapcsolni, és azt mondani, hogy Chewbacca for president, és rövid időn belül el tudjuk érni ezeket a célokat, és ebben valóban én se hiszek. Én se hiszem, hogy a világot úgy meg lehetne erőszakolni, hogy olyan gyors folyamatokat végig lehet rajta verni, amelyeknek a rendkívül megalapozott strukturális pénzügyi jogszabályi és egyéb alapjai nincsenek felépítve. Ez álmodozás, ez wishful thinking, és aki ebbe merül, az nagyon sok energiát elhasznál, anélkül, hogy érdemi kézzelfogható eredményeket elérne. Másfelől viszont azt is látni kell, hogy nem végtelen a rendelkezésünkre álló idő, tehát nem arról van szó, hogy mi majd egymás mellé rakosgatjuk a kis kövecskéinket, és akkor elérünk a végén a fenntartható társadalom felé, mert lehet, hogy sokkal hamarabb a világ nagyon keményen odaállít minket az elé a választás elé, hogy akkor hogyan tovább, és hogy nem lesz időnk erre a fokozatos átmenetre, vagy van egy meglehetősen gyors, és talán a mai eszünkkel felfoghatatlanul gyors változás a társadalomban, gazdaságban, demokráciában, a világról való gondolkozásunkban, vagy nincsen fenntarthatóság. Tehát borul az egész történet. És ebben a helyzetben tulajdonképpen egy másik hasonlattal élve nem lehet 2-3-4-5 kis lépéssel átkelni a szakadékon. Tehát valószínűleg nem tudjuk megspórolni magunknak, hogy bizonyos pontokon igenis radikális nagy ugrásokat kell tennünk. Részben azért, mert a problémát a saját paradigmáján belül nem lehet megoldani, és hiába reszelgetjük, csiszolgatjuk, kicsit javítjuk, technikailag buzeráljuk, ettől nem fogunk kitörni abból a gondolkodási rendszerből, intézményrendszerből, strukturális rendszerből, ami bent tart minket a fenntarthatatlanságban. Másrészt pedig enélkül a sebességünk sem lesz elég ahhoz, hogy még azelőtt el tudjunk jutni a fent, vagy az átmenetnek legalább egy részét a fenntarthatóság felé végre tudjuk hajtani, mielőtt igazából neki mennénk a falnak, neki mennénk a korlátainknak. Tehát az idő, én azt gondolom, egy kulcstényező, és
ez az, amit én nem látok, hogy nem csak Magyarországon, hanem nemzetközi szintéren is ez a felismerés megszületett volna. Tehát ami mondjuk a klímatárgyalásokkal az elmúlt években történt, az annak a bizonyítéka, hogy tényleg azt hisszük, hogy nekünk elég majd azt kitalálni, hogy 2020 után mit fogunk csinálni a üvegházgázok kibocsátásával, és nem most nagyon gyorsan kéne valamit tennünk. És itt jutunk el a másik kérdéshez, hogy miért nem lehetséges, ha muszáj, hiszen azt, hogy a klímával baj van, hogy ennél a témánál maradjunk, arról hát azért többé-kevésbé tudományos konszenzus van, most eltekintve néhány marginális szereplőtől a történetben. Tulajdonképpen a döntéshozók többségének a rendelkezésre áll az információ, és ha nagyon megvakargatjuk, akkor ők tudják is, hogy itt baj van, és mégsem tudunk előrelépni ebben az ügyben. A gát, a barrier, tehát nem a tudományos tudásunk hiányossága, van az is, tehát vannak tudományos bizonytalanságok, és fejlesztenünk kell a tudományos képességeinket is, de az igazi gát az sokkal inkább politikai és döntéshozatali. És ebből a szempontból csatlakozva Gáborhoz, én is azt gondolom, hogy itt a stratégia kapcsán számomra az igazi kérdés azoknak a garanciáknak a megléte, amelyek ennek a stratégiának a megvalósulását magukba foglalják. Tehát én azt gondolom, hogy a szöveg, amiről a parlament tárgyalni fog, remélhetőleg nem sokára, az egy kitűnő helyzetelemzés, remek javaslatok vannak benne, és ettől minden haladhat előre tovább a maga útján. És innentől kezdve a kulcskérdés az, hogy tudunk-e olyan folyamatokat elindítani, vagy olyan garanciákat beépíteni a rendszerbe, amelyek segítik azt, hogy ez a stratégia a gyakorlatban valóra váljon. És valóban vannak az anyagban erre vonatkozó javaslatok, de ha egy kritikát itt megfogalmazhatok, akkor szerintem itt sokkal bátrabbnak és merészebbnek kell lenni, és itt át kell lépni bizonyos szakadékokat egy nagy ugrással, és képessé kell válni elszakadni az aktuál politikai kérdésektől. Tehát én érzek itt egy ilyen óvatoskodást, amikor mondjuk az intézményi reformokról beszélünk, hogy a fenntarthatóság megvalósításának milyen intézményi megoldásai lehetségesek, hogy vannak ötleteink, de azért maradjunk a alaptörvényben foglaltak, és a legutóbbi közjogi átalakulás eredményeképpen létrejött intézményrendszer keretein belül. Kimondjuk, hogy itt a jövő nemzedékek intézményes képviseletre szükség van, de azért nem mondjuk ki azt, hogy itt az általános jogok biztosa, az hát így ebben a formában nem biztos, hogy alkalmas annak a célnak a megvalósítására, amire szánjuk. Tehát itt szerintem sokkal határozottabb és masszívabb állításokat kell tenni. És még néhány probléma magával az anyaggal kapcsolatban. Ugye egyrészt az alapvető kérdés az ennek a stratégiának a státusza. Elfogadunk egy stratégiát, nas action. Hogyan tudjuk elérni, hogy ebből a stratégiából fokozatosan olyan alacsonyabb szintű és a végrehajtás felé menő jogszabályok szülessenek, amelyek ágazati törvények, amelyek kormányrendeletek, miniszteri rendeletek formájáig lemenve megvalósítja a stratégiában foglaltakat. Miközben igazából a stratégiáink elfogadásának a logikája is teljesen katyvaszos, tehát csak az elmúlt két évben elfogadtunk egy nemzeti megújuló cselekvési tervet, egy energiastratégiát, amelyeknek mind ebből a stratégiából kéne következnie, de ezek már jogszabályi szintre vannak emelve. Tehát, hogy tulajdonképpen ez egy ilyen álom, ez a stratégia, vagy egy konkrét feladat kitűzése a politikai döntéshozatal számára. Hogy hogyan tudjuk generálni az ehhez kapcsolódó alsóbrendű jogszabályoknak a megfogalmazását, kötelező céloknak a megfogalmazását, a kikényszerítés eszközeinek a törvények befoglalását, a szankciórendszert tudunk-e mellé társítani. Megmondjuk, hogy ilyen-olyan indexeket kéne vizsgálni, és ezeknek így és úgy kéne alakulni, és mi van, ha nem? Semmi nincsen, ha nem. Tehát nincsen semmi eszköz a kezünkben, és ugye a nemzetközi jognak ez az egyik nagy probléma, hogy nagyon gyenge a szankciórendszere. Hát ennek még annyi szankciórendszere sincsen, mint a nemzetközi jognak. És a harmadik elem, hogy a megvalósítás során
ahogy már mondtam, az intézményrendszer a rendelkezésünkre áll-e? Tehát vannak-e olyan institucionális megoldások, vagy behozhatók-e a rendszerbe olyan intézmény megoldások, amelyek aztán az elfogadott jogszabályokat a gyakorlatban ki tudják kényszeríteni? Ez nem megy másképp, mint nagyon intenzív érdekérvényesítéssel. Jövő nemzedékek érdekérvényesítésével, fenntarthatósági célok, környezeti célok érdekérvényesítésével, a humántőke fejlesztésével kapcsolatos célok érdekérvényesítésével, és ezekhez én azt gondolom, hogy intézményi elemeket kell társítani. És végül, és ezzel befejezem, tulajdonképpen azért azzal is össze kell néznünk a dolgot, hogy van itt egy stratégia mindenféle szép célokkal, és egy kicsit nézünk körül, hogy ehhez képest mi történik az országban. És hogyha azt mondjuk, hogy mondjuk a gazdaság területén tudjuk, és benne van a stratégiában, hogy zöldadókra van szükség, fenntartható fejlesztéspolitikára van szükség, agráriumban mire lenne szükség, és elfogadjuk ezt a stratégiát, miközben látjuk, hogy a mindennapi gyakorlatban homlok egyenest ellenkező döntések születnek. Nem, hogy az a 4 éves ciklusokon belül maradó politikai gondolkodás áll szemben egy hosszú távú gondolkodással, de igazából néhány hetes gondolkodás áll szemben hosszú távú célokkal. Társadalompolitika területén a humán tőkébe való investíció, hogy állunk ezzel, mi történik egészségügyben, oktatásban, ezek vajon a mindennapok döntéshozatala az mennyire szolgálja ezeket a célokat, hiszen hogyha ezek teljesen széttartanak, akkor az egész stratégia úgy, ahogy van, tényleg egy ilyen szép álom marad, aminek a megvalósításához egy lépéssel se kerülünk közelebb. Az, hogy környezeti területen mi történik, erről pedig nem is beszélnék részletesen, azt gondolom, hogy erről mindenkinek megvan a maga véleménye. Tehát ahhoz is én azt gondolom, hogy bátorság kell, hogy képesek legyünk a stratégiában foglaltakat a mindennapi döntéshozatal mellé mérceként odaállítani, és ne féljünk attól, hogy idealistának, álmodozónak, komolytalannak tartanak minket, hogyha azt mondjuk, hogy itt van ez a stratégia, adott esetben az országgyűlés elfogadta, hogy állunk akkor ma ezzel a törvénymódosítással, hogy állunk ezzel a forráselosztással, hogy állunk ezzel a minisztériumi gyakorlattal, és ha ezek ütköznek, akkor vállalni kell a konfliktusokat ezeken a pontokon. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen Bencének. Én azt kérem a szekciótól, hogy cáfolják meg az eddig elhangzottakat, miszerint nem lehetséges, nincs időnk és nincs hiperugrás. 3 szekcióban dolgoznánk tovább. Az előzetes regisztrációban azt kértük, hogy jelölje meg mindenki, hogy melyikben szeretne részt venni. Ehhez természetesen nem kell ragaszkodni. Minden esetre az jött ki belőle, hogy a humán társadalmi dimenzió iránt érdeklődnek a legtöbben, és ez nagyon izgalmas, és jól van így. Ők maradjanak ebben a teremben, és Elek István barátunkat kértük föl arra, hogy ezt a szekciót vezesse. A környezeti aspektusról szóló szekciót Farkas István, az MTVS régi-régi vezetője, régen ismert környezetvédő fogja vezetni, és valamelyik sátorban odakint, ahogy Bulcsú mondta az elején, pontosan nem tudom melyikbe lesz a környezeti szekció. Itt a bal kezem felé. A harmadik szekció pedig a gazdasági viszonyokról fog szólni. Ez nagyon hangsúlyos a stratégiában, és rendkívül izgalmas dolgok sülhetnek ki belőle. Sebők Miklós fogja vezetni, ő pedig ott ül hátul, és a másik talán nagyobb sátorban vonuljon, aki ezzel szeretne foglalkozni. Na most ugye itt 2 nagy kérdés van. Az egyik az, hogy az előttünk levő szöveg alkalmas-e arra, hogy megfelelően feltárja a környezeti, társadalmi, gazdasági állapotunkat, viszonyainkat, és alkalmas-e arra, hogy utat mutasson a jelenlegi helyzetből az ideális elérendő állapot felé. Ez az egyik kérdés. A másik kérdés meg az, amit Bence feszegetett, hogyha tegyük fel, lesz egy ilyen stratégia, és elfogadja még ezen a nyáron az országgyűlés, akkor
hogyan tudunk annak szellemében cselekedni, és nem csak a kormányzat valóban, hanem a civilek, az egyházak, az állampolgári csoportok, a hatóságok, én nem tudom, a média, az oktatási testületek, és akkor nem sorolom tovább, hogy ki mindenki még. Tudunk-e annak szellemében cselekedni, hogy a stratégiát ne tegyük be egy fiókba, ne felejtsük el, hanem kezdjünk el ennek szellemében cselekedni, ehhez igazítani a többi ágazati stratégiát, ehhez alkotni meg a jogszabályokat, és ennek szellemében alakítsuk át a teljes gazdasági társadalmi működésünket, hogy aztán később tényleg, ha nem is hiperugrással, de szépen lassú átmenettel elérjük azt, amit ideálisnak gondolunk. Ez lenne a két feladata a három szekciónak. Én jó munkát kívánok mindenkinek, körülbelül egy óra.